Ja nem. Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Ja nem. A faszt. Harry Potter. Kell a fasznak. Ó, bocs, fölveszem a szemeget, kurva erős ez a lámpa. Mi ez? Mi ez? Konszöle takarít. Köszönöm, konszöle. Tegezhetlek titeket. Church! Itt tegez! Helikopter. Egy hely, ahol tengerek érnek a ház aljáig, és házak dőlnek össze. Egy hely, ahol van egy utca, és sok ház. Egy hely, ahol víz van, és még több ház. Ó, júj, de szép a szakállad. Júj, de szép. Júj, júj. Ó, érzed a szakállam? Érzed? Igen? Jó van. Hol a szakállam? Mögöttem van? Nincs. Jó van. Biztos benn van a házban. Na nézzük meg a kis házban. Igen, a szépen. Hát ez nem a szakállam. Pörgessük meg. Ez hova pörög? Ez hülye? Keressük meg a szakállamot. Most mi állsz meg, ne szórakozz velem. Itt nincs a szakállam. Itt főleg nem lesz, ne feküdjél le. Ne fogd a kezem, menj innen. És én is lefeküdtem, nézz oda. Remeg a föld. Várjál már. Vége. Hogy ez hogy jön Harry Potter? Hát sehogy. Na most akkor varázsolok nektek. Először egy nagyon könnyű, ám de látványos varázslattal kezdem. Eltüntetem az lábamat. A few moments later. Helyzetjelentés. Na, az van, hogy a trükk következtében leszakadt mindkét lábom, de megvan a bal herém, és ez így jó. Így ennyit akartam. Jaj, segítség! És azt hiszitek, hogy ez a tetőpont? Hát nem! Világszenzáció! Világpremiér! Ide varázsolom Fakertész Félixet! Struszból! Jegyeket, bérleteket. Van magának engedélye? Church! Ti láttátok már egyszer is Voldemort barátnőjét? Én nem. Nem elég, hogy nincs óra a szerencsétlennek, de még a nőket sem szereti. Nincs szaglása a jobb nőhöz. Van neki orra! És még pedofil. Egyfolytában szegény Harryt kergeti. Ó, bocsánat, csak elkapott a hív. Jó van, nem volt hívhang. Church!